A Szeged 365 Family-nek mondom, hogy nagyon büszkék vagyunk és örülünk, hiszen azért nekünk is nagyon sok olyan, hát igen, szóval társadalmi szerepvállalásunk van, ahol tudunk a Szeged 365 Family-vel veletek együtt segítünk. Az egyik ilyen például ugye Fullanyúnak, a nők és gyermekek védelmének munkájának támogatása, és hát nagyon örülünk, mert úgy tudom, hogy külön kategóriát találhatunk az ajándékok.shop-on. Jól tudom? Így igaz, ezt egy saját kategóriában fel fogjuk tüntetni. Nyilván itt mindenféle olyan információt meg tudunk jeleníteni, ami ez a mozgalomhoz kapcsolódik, tehát teljesen elérhető, főoldali bannerrel kiemeljük, tehát mindenki nagyon gyorsan meg fogja találni ezt a kategóriát. Hát ezt előre is nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy ez létrejött, hiszen arról van szó, hogy megjelennek a fullanyús termékek, csak és kizárólag az ajándékok.shop-on találjátok meg, ajándékok.shop/fullanyú, de egyébként könnyen oda fogtok találni, úgyhogy én már rendeltem mindent is, tegyétek meg ti is most, azonnal írjátok oda, rendeljétek meg, és olvassátok el, mert természetesen ezzel a magát, ugye a mozgalmat is támogatjátok, ami viszont nagyon-nagyon fontos, úgyhogy előre is nagyon szépen köszönjük nektek. Sziasztok!